Sziasztok, ezt fogunk itt próbálni. Elkezdem. És először kiveszem. Sziasztok, kivettem és egyáltalán nem jutott hozzá, de fogjuk meg. Igazából olyan lesz, mint a kólának. Jó. Nekem már egy éve nem volt slime-om, ezt együtt kaptam. Késsel elvágom. De igazából, ha kérne nektek egy ilyen, akkor menjetek fehér gyarmatra, és várjátok, a 300-asban meg tudjátok találni. Sziasztok!